Sziasztok! Mi vagyunk a kis segítős tartalmak, és most magas adásozni fogunk társammal. De egyszer úgy megmutatom, hogy megy a magas passz. Úgy, hogy ugye, ha állított labdából adod, akkor mindenféleképpen itt kell elkapni. Itt. Itt van a lábujkádnál a kiálló csont, és itt hátrébb itt. És alapvetően ennél itt kb. A labdánál itt kell belenyúlni. Megmutatom, hogy képzelem. Látod? Ez például, amit ő mutatott, az úgy van. Magas passznál pontos adás kell. Annak a videónak is itt vége lesz, szóval elköszönöm.